És akkor gyakoroljuk egy kicsit a likviditást is. Most AUD-USD-n vagyunk, hogy ne csak mindig EU vagy GBP-USD-n legyen. Vissza is jövök, aztán hova jöjjek itt? Próbálok olyat keresni a helyszínt, ahol minél többet találunk. Ez itt így jónak tűnik. Általában ezt onnan tudod egyébként, hogy rengeteg price action-nel találod szembe magadat, te csúcsvölgyek oda-vissza pattogása, az már tökéletes. Nos, a többi elemet, amit eddig használtunk, azokat is majd meg fogjuk nézni, de első körben most a legfontosabb az maga a likviditásnak a fölismerése. Úgyhogy talán a legegyszerűbb, hogyha így visszajövök, és akkor majd így fogom nézni, hiszen mindenki ez szerint fog majd kereskedni, hogy nem látja, hogy pontosan mi történik. Hát most így nagyjából valami hullám itt volt benne, de az alapján más nincs nagyon meg. Úgyhogy nézzük meg, hogy mi is történt. Tehát első körben is ugye látjuk azt, hogy csökkenő csúcsvölgyek vannak. Most egyelőre ezt nem húzom be, hiszen ez kivehető itt, ami látható. Ezen felül látjuk azt is, hogy itt a piacon nem volt trendváltás, hanem csak is lower low. Tehát a price action továbbra is tart. Megnézem azt, hogy ebben a pontban van-e nekem valahol likviditás, illetve ahol most tartunk, balra tekintve, van-e valahol likviditás. Hát itt sehol sem látok, tehát itt csak egy emelkedés van, de látjátok, itt például egy nagyon szép likviditási zóna van, itt is egy nagyon szép likviditási zóna volt, úgyhogy egyelőre balra nincs semmi, úgyhogy csak is ezzel tudunk dolgozni. Úgyhogy megyünk tovább, és egyelőre várakozó állásba tesszük magunkat. Ugye nincsen boss, sortok történtek egyelőre, úgyhogy ez szerint fogunk dolgozni. Ezzel itt nem látok semmit. Itt följebb, hogyha jövök, itt már vannak, bár mondjuk már most is behúzhatjuk, azon nem újon. Látjátok, itt van egy-két kanóc, kicsit ránagyítok, ha esetleg kicsi a monitor. Egy-két kanóc itt is, tehát itt van egy dupla csúcsot, tehát ez már mint likviditásnak tökéletesen megfelel. Oldalazással, hát itt volt dolgunk, de ezt már meg is csinált a piac, fölé vitték, majd be is húzták, ahogy mutattam az elméletben. Oké, ezen kívül más nincs, ezt kihúzom oldalra, hát mivel legyen a likviditás jelölve. Legyen mondjuk pontozott, ne legyen pontozott. Ez így nem is látszik. Jó lesz így, lilával. Lila szaggatott lesz a likviditás. Talán még egyszerűbb is, hogyha odaírom. És akkor tiszta sor. Bár ebbe az esetben viszont lehet így. Jó. Szóval ez a helyszín egy likviditási zóna. Mással egyelőre itt nem nagyon lehet találkozni. Úgyhogy menjünk tovább. Amint a likviditást megtalálod, az azt jelenti, hogy a likviditás alatt nem érdemes kereskedni. De most ez nyilván távol van, tehát meg lehet, hogy megyünk tovább lefelé, de ebben az esetben itt még várakozunk. Most nem fogom egyesével vinni, teljesen fölösleges, mert amúgy is ugye idő kell neki, hogy kialakuljon. Ugye itt látható, hogy itt rengeteg likviditás van. Én mindig a legjobban kifeszült helyszíneket szeretem használni, de ezt már ide teszem, és ebben az esetben már látható, hogy amint ez megtörténik, akkor egyúttal várható, hogy a likviditás itt föl lesz szedve. Tehát mire tudunk számolni, spekulálni tudunk, hogy esetlegesen lesz egy break of structure fölfelé. Ha itt viszont megáll és elindul lefelé, akkor abban az esetben ugye megerősítés történik, hiszen további sortok indultak el, azaz a stop lossok e fölött helyezkednek el. Oké, meg is történt, tehát akkor innentől kezdve a legevidensebb az lenne, hogyha fölvinnék, hogy kiüssék őket, meg is tették, ott van, fölé vitték. Hát egyelőre boss még nem történt meg, ha jól látom, de hamarosan ott lesz, úgyhogy ide írom. Meg is csinálta, szuper, akkor innentől kezdve ugye fölfelé gondolkozunk, és hogyha fölfelé gondolkozunk, akkor hol van a legtöbb tradernek a stop lossa, akik shortban gondolkoztak, legalábbis ebben a szakaszban, itt. Tehát idáig legalább elvárható lenne. Jó, és akkor szépen haladunk, egyelőre nincs még semmi, látjuk, hogy visszatöri a trendet, nem nagyon foglalkozunk vele egyelőre, mert tudjuk, hogy
likviditás szed itt is. Ez már egy kicsit komplexebb, hogy ezt itt észrevedd. És ez alapján akkor hova várjuk a trédet? Tehát mi az, amit ilyenkor mi figyelünk? Mit gondoltok? Ebben a zónában akkor már várhatnánk, mert itt a poi zóna? Vagy azt mondod, hogy hát ez nem a legjobb. Miért? És csak van itt neked egy imbalanszod. Tök jó. Tehát jelenleg csak azzal dolgozunk, amiket ismersz. Ezen kívül még számos másik is található. Hoppá, bocsánat, nem itt. Ezen kívül számos másik is található. Itt még van egy imbalansz. Mi van még itt nekünk? Boom. Hát tudod, van itt egy gyönyörű kis likviditási zóna, amelyik alapján szintén várható, hogy alá megy. Tehát megéri nekünk itt kockáztatni? Szerintem nem. Max, hogyha ide lejön ez alatt, és akkor tegyük fel a likviditást, ha kiszedi, akkor ezzel tudnék dolgozni. Hát ez itt egy kicsit arrébb van, de ezt ide behúzom, mert végtére is az a legalacsonyabb pontja az order blokknak, vagy poi zónának, ennek a gócpontnak. Úgyhogy ezzel tudnék dolgozni. És már is lejjebb tudtam szűkíteni azt, amit például itt látok, mint poizóna. Lehet, hogy ebből elindul, lehet, hogy nem. Jelen tudásunk szerint viszont ez az, amit figyelnünk kellene. Hopp, tessék, ott is a reakció. Emlékeztek arra, amit mondtam, hogy korai belépések. Tessék, itt is az eredmény. Nem mindig jön be persze, de azért igen nagy százalékban nagyon szépen működik. Szuper. És akkor itt már lehetne nézelődni egy esetleges emelkedést. Nyilván ahhoz kellenek különböző stratégiai elemek, hogy ezt meg tud határozni, és közben mi az, amit észreveszel. Most itt nyilván föl lehetne megint egyesével húzogatni mindegyiket, de itt van például ezek az imbalanszok. Látsz itt egy likviditást, amelyik megtalálható, tehát hogy ezek alapján nagyon szépen megint meglátható az, hogy mi az indok, amiért mehetnénk tovább fölfelé. Hogy nézzük, hogy megtörténik-e vagy sem. Hát egyelőre még nincsen semmi belépési opciónk, legalábbis azt még ugye nem is tanultuk. Szuper! El is indultunk fölfelé. Ott már szerintem volt egyébként, de az nem ennek a tananyagnak a része. Imbalance betöltve, likviditás látjátok fölszedve. Eléggé, oké, eddig jók vagyunk, ha azt nézzük. Imbalance betöltve, utolsó, tehát itt várható tőle akár egy reakció, végtére is valami kisebb reakciót volt. Itt megint volt egy kisebb reakció, de várható, hogy megyünk tovább. És ez a következő cél. Megvolt neked, ha azt nézed, megvolt itt ugyebár a higher high, megvan ugye a break of structure, megvan utána a break of structure shortra, és utána megcsinálja megint longra. Na most ugye ezekkel az elemekkel te már meg tudod határozni azt is, hogy oké, van egy likviditás, akkor ott lehet, hogy valahol vége lesz annak a pontnak. Közben nézd meg, mi történik. Itt van megint az equal low. Tehát ha én ezt most így kihúzom oldalra, ugye ez a legalacsonyabb pontja, de most nyilván intervallumot nézünk, tehát ha ezt nézed, szinte mindegyik érintkezik, vagy így nézed, akkor igen, innentől kezdve mindegyik érintkezik, de ez az, ami engem érdekel, a legalacsonyabb pontja. Szóval ebben az esetben arra lehetne számítani, hogy őket még itt ki fogják ütni. Jó, és akkor megyünk szépen, imbalanszokat itt kiépítette, tudjuk, hogy mit jelent az imbalansz. Innentől kezdve szerintem ti is tudjátok, hogy mire lehet számítani. Nyilván különböző koncepciókat betartva a stratégiai elemek alapján meghatározni a belépéseket és a helyszínt természetesen. Hoppá! Na, elérkeztünk egy likviditás felszedéshez. Mi van itt nekünk bal oldalt? Ki tudja? Valide vagy nem valid? Ez itt a kérdés. Szóval ezen a helyszínen már sőt, bocsánat, szűkítsük a kört, mert van benne kis imbalanszunk is.
ebben a zónában már lehetne nézelődni. Esetlegesen egy korrekcióra, aminek hát ott az esélye, hogy lesz egy break of structure is, ugye? Egyelőre még nem kaptunk semmit, attól, hogy belemegy, nem fogjuk ellőni a sortot, mint a vadállat, várunk. Nyilván most ugye ez nem arra van kitalálva ez a pár perc, hogy most itt belépéseket keressünk, de egyelőre jól állunk. És közben egyébként mutatom, equal high. Ugye? Szép, mi? Jó, megvan az equal high, equal low, kettő között vagyunk, ilyenkor aztán teljesen nagy a káosz egyes stratégiai elemekkel, vagy legalábbis stratégiákkal és azon belüli elemekkel. Szerencsére te nem azt tanulod itt nálam, úgyhogy ne aggódj emiatt. Mi azt csináljuk, hogy őket kihasználjuk, és innentől kezdve valójában nekünk annyi a dolgunk, hogy megkeressük a belépést, és lekereskedjük az equal low ik legalább. Ugye balra, ha jól emlékszem, nem volt semmi, így van. Tehát, hogy fölösleges most visszamenni 2 évet. Nézzük, hogy mi egy kicsit belehúzok, hogy közben figyeljük, tehát, hogy a price action, ugye megvan a break, itt egy range van, tehát range-ből, ha azt nézed, ugye ez is egy likviditás, triggereli a tradereket, fölviszi és szakítják be, ugye? Elmélet megint. És akkor szépen haladunk le, lower low-k kialakulnak, price action szépen működik. Egyébként itt, minthogyha kéne jönnie egy korrekciónak, aki benne van így van, meg is jött végül is, aki benne van a teljes kurzusban, az érti, hogy miért. Ez elég gyors volt, nem akartam ilyen gyorsan, de végtére is megcsinálta. Pont le akartam állítani, csak hirtelen volatilitással beszakították, pont el is érte, tehát megvan a take profit helyszínünk, és hogyha itt ez megtörténik, akkor innentől kezdve megint várakozunk. Közben figyeljük, ugye megint látjuk, hogy ugye itt volt egy imbalance, ez betöltve. Hát most ezeket nem húzom fel, ezek már belettek töltve. Itt van a legfelső, ha jól látom. Igen, és itt pedig egy equal high. Alig ismered még a stratégiának egyes elemeit, de nézd meg, mennyire szépen tudod már ezeket is alkalmazni. Hát, hogyha megismernéd a többit. Oké. És akkor ezekre lehet számítani, hogy megint őket be fogják szedni, és a cél természetesen szintén, ugye, mutatom, ez a helyszín. Tehát a végső szín nem azt jelenti, hogy csak ott fogunk zárni ettől függetlenül, tehát ez megint egy másik téma, de szépen erre lehetne számítani, hogy megyünk fölfelé. Ehhez képest még mindig lefelé tart, mint látod, de jelzést még mindig nem kaptunk, tehát sortos a trended. Jó, végül is itt csinált egy break of structure-t, és ahhoz képest most szépen a higher high-okat tolja. Van egy kis imbalanszod is, van egy poi zónád, van egy likviditási zónád. Na, szép. Be is szedte a likviditást. Hát igen, pont elérte. Ez necces egyébként ilyenkor, hogyha spreades számlád van, mert lehet, hogy pont nem szed be. Sőt, hogyha leszűkíted az imbalanszra, akkor még megint pont nem szed be. Nem azt mondom, még lemehet, hiszen higher high nem alakult ki, de ilyenkor, ha meg pont ez lesz a vége, akkor viszont megszívtad, és akkor kimaradsz belőle. Tehát ezért fontos, hogy például ha teljes poit húzol, akkor az imbalansz legyen ott, vagy hogyha már van annyi tapasztalatod, és tudod, hogy statisztikailag neked ez sokkal jobb, meg kisebb a risk reward, akkor, és bocsánat, kisebb a risk a rewardhoz képest, akkor ezt használhatod, de akkor nyilván kimaradsz belőle, vagy belépsz egy következő esetben max. Mondjuk, ahogy nézem, közben az időpontot éjszaka van, szóval valószínűleg itt fordulok át egyik oldalról a másikra. Igen, elég nagy valószínűséggel, de a lényeg, hogy közben megcsinálta ezeket a helyszíneket, és hát igazából már itt látszik is, hogy mi történik, de ez még nem ennek a tananyagnak a része. Imbalanszok betöltve, és ha jól látom, közeledünk az equal high-hoz. Szuper, közben meg már 8 óra van, tehát napközben azért itt már mi is nézegetjük a csártot, közben azt is láthatod, hogy van itt egy equal high,
tudjuk mit jelent, mellette itt egy equal low. Tehát ezt így reggel, amikor ránézel, ezeket szépen behúzod a likviditásokat is, mármint hogy nyilván az equal high equal low az is egy likviditási zóna, de ugye itt ez csak egy kanóc volt, ez egy kicsit komplexebb, hogy miért is az, itt megint egy equal low, tehát hogy ezeket fel tudod húzni, sőt itt is egy equal high, bocsánat, ez kimaradt. Nézzenek oda. Na, jó, meg vagyunk vele, ők végül is ki lettek ütve itt. És akkor megint emlékezz vissza az elméletre, és csak így húzom föl. Range, triggerelés, mit jelent ez nekünk? Ki tudja? Az, hogy megyünk, ugye, lefelé. De egyelőre az equal height nem szedte ki. Oké, egyelőre nincs semmi. Boom, beszakadt, break of structure. Na, és akkor ilyenkor mi van? Ki tudja? Ugye 1 pont, 2 pont, 3 pont. Arra számítasz, hogy kiszedi az equal height. Megmondom őszintén, én is arra számítottam, hogy ki fogja szedni az equal height. Nem szedte ki. Nem lehet mindig igazunk. Nem mindig lehet az, amire mi számítunk, de okkal alá van támasztva, hogy miért csinálta ezt. Ugye ez már 3 érintés, tehát ez nekünk egy még nagyobb idősíknak jelenti a mozgását, vagy bocsánat, a range-ét. Ez, amit itt látsz, mindjárt berajzolom. Tehát ez az, amit itt látsz. Ez egy jóval magasabb idősík lesz innentől kezdve. Úgyhogy nem is váltunk idősíkot, már meg tudjuk határozni. És ebben a pontban, amit itt látsz, mire lehet számítani? Ugye kihúzom oldalra szépen az equal low-kat, hiszen ezek a következő célok. Meghatározod akár a poikat. Például ezt a poit meghatároznád? Itt van, leszűkíted a kis imbalanszodra, kihúzod. Ez jó lehet poinak? Mit gondolsz? Mert ha azt nézed, akkor ugye itt is van egy likviditás. Itt. Ez jó lehet poinak? Valid lehet? Validnak valid lehet. Csak én például ezt itt nem nézném, mert alatta további indokok vannak, nem csak egy, hanem jóval több arra, hogy belépjünk. Sőt, ha akarsz, itt még van egy imbalanszod is, tessék. Tehát sokkal több minden van, és valószínűleg nem csak ezért a kis pénzért mennek, ami itt idézőjelesen kis pénzért örülnék én, hogyha annyi pénzem lenne életem során, mint amennyit itt elégettek. Nyilván ahhoz azért, ez itt nem is milliárdok, trilliárdok vannak napi szinten, tehát hogy azért itt azért egy brutális mennyiségű, mennyi ez? Mindjárt ki lehet számolni. 8, hát egy piphez azt hiszem, ha jól emlékszem, 10 000 lot kell. Nem vagyok benne biztos. De talán 10 000 lot van egy pip alatt. Szóval itt azért közel 10 pip van, tehát 100 000, mi az már? Igen, 100 000 lot. Szóval igen, azért azt, ha kiszámolod, egy lottal egy pip az $100, és akkor innentől kezdve szerintem helyén vagyunk a dolgoknak. Nos, de hát ahhoz akkor a tőke kell. Egyelőre itt nem látunk semmit benne, kisebb reakciót ad a piac, nyilván arra számítanánk, hogy megyünk lefelé, lower low, tessék ott a lower low, hopp, kis reakció megint, mindenki megy longra, tudjuk mit jelent, korai belépések, megyünk tovább shortra. És ilyenkor egyébként, hogyha találsz esetleg itt valamilyen belépési lehetőséget az eddig tanultak alapján, akkor hajrá! Oké, alá is mentünk, ki vannak stoppolva. Következő, az itt található, mármint, hogy ők itt találhatóak. Jó, nézzük. Mivel már megvolt a korai belépés, akkor itt már valahol esetleg lehet arra számítani, hogy lesz valami nagyobb korrekció. Közben látjuk, hogy megtörténik hogy itt is equal high-ok vannak, tehát likviditásként tudod ezt alkalmazni. Ezt LQ-nak jelölöm, de ugye nem feltétlenül annyira szép, mint ezek, de likviditásnak tökéletes. Akkor itt is ugye rengeteg likviditás néz meg, itt a legmagasabb pontja. Tehát már építik ki későbbre. Ugye a likviditások itt kezdődtek el itt, tehát hogy ez alá még várnám, hogy bemenjen, aztán majd valahol ebbe a zónába nézelődnék. Na, végül is oké, meg is csinálta.
és akkor innentől kezdve már bármelyik pillanatban lehet nézni. Lehet, hogy még lejövünk ide, lehet, hogy még ez alá is bemegy, de innentől kezdve már érdemes figyelni, hogy esetleges fordulások hol jöhetnek, milyen opciókat kapunk rá, mennyi az idő. 11 óra, tehát itt azért már hát igen, szépen el is indult. Nem is kicsit. Oké. Okay. Közben ugye a likviditások felszedve továbbra is itt van, ez ne feledjük. Ha azt eléri, akkor közben nézd meg, mit csinált ez az equal low. Kanócot hagyott itt, tehát megerősítés történik. Közben itt is, ha jól látom, pont így van, gyertyatest nincs, csak fölé szúrt, tehát végtére is ugye a likviditás, jó, így is föl lehetne húzni, de ez így eléggé hülyén néz ki, tehát én szeretem vízszintesen látni. Itt ki lettek végleg szedve, itt van egy imbalanszod is egyébként. Itt akár jöhetne tőle még egy kisebb short, és utána esetleg egy long. Hát oké, ezt végül is megcsinálta egy gyertyával. Na, ez gyönyörű. Ez gyönyörű. Ez nagyon szép, mert akkor ebben az esetben itt már lehet arra számítani, hogy jöhetünk shortra. Úgyhogy így tudod alkalmazni végül is a likviditást. Nézd meg, itt van a likviditás, itt egy kis kanóccal együtt. Tökéletesen ott van, és most beletekerek, nézzük mi lesz. Short, kiszedte a likviditást, további likviditást épít, megyhetünk tovább még shortra. Egy kicsit durva lett, de igen, végül is megcsinálta a shortot. És akkor ugye ebben a pontban itt megint likviditásod van. Ez nem is ezt akartam, bocsánat, ezt. Ha őket kiszedik, akkor jöhet tőle egy nagyobb likviditás, na, jöhet egy nagyobb korrekció, de akkor utána megint várható lenne esetlegesen a short. Most korrekció az, meg ugye itt a likviditás a korrekciónak, tehát még őket is beszedheti, mondjuk akkor elég érdemes lekereskedni akár fölfelé is. Bár mondjuk 18 óra nem biztos, hogy hozzányúlnék éjszakára, mondjuk ettől függetlenül szépen viszi. Nézzük, mi történt. Itt voltunk. Hát igen, végül is azt nézem, tessék, pont kiszedték. Imbalance, poizóna elérve. Bum, megint lefelé. Szóval, hogy ez az, amit érdemes lehet beépítened a stratégiádba, vagy esetleg gondolkozni rajta, hogy hogyan tudnád ezt esetleg alkalmazni pluszba, vagy ezzel csak foglalkozni, ezekkel az elemekkel. Sokkal részletesebb ez, mint amit itt elmondtam, de ez már egy nagyon jó alapot ad szerintem, legalábbis ez szerint is tisztán kivehető volt, hogy azért nagyjából meg tudtuk határozni, hogy mi hol kell kezdődjön. Ennek a nehezebb része az az, amikor azt mondod, hogy pillanat, keresek egy olyat. Um, például itt van egy likviditás. Ez a likviditást ugye ki lesz szedve egyúttal, ugye ezek is, meg ezek is. Ki lettek szedve, tök jó, és akkor itt keresünk egy longot. És azt mondod, hogy ó, mehetünk longra, és mégsem egy longra, még egyszer lejön. És utána persze fölment, csak jól megszivatott mindenkit. Szóval ebben az esetben ilyenkor max. Egy nullás pozíciód van jó esetben, vagy hogyha nagyon kicsi stoppal tudtál belépni, akkor már rég eltetted a pozíciót, de ezeknek megvan szintén az okai, hogy miért történnek, miért lehet erre számítani. Tehát amikor leülsz a gép elé kereskedni, én azt szoktam legalábbis csinálni, hogy felhúzok magamnak többféle szenáriót, tehát A meg B opciót, legalább kettőt, hogy mi van akkor, hogyha az egyik történik meg, hiszen nem tudhatod, hogy ez itt például ekkora gyertyával, mondjuk itt pont hír volt szerintem, de tegyük fel itt. Ki lett szedve a likviditás. Arra nem számíthatsz, hogy fogja és nem csinál nagyobb korrekciót. Ha csinál nagyobb korrekciót a likviditás felszedés után, akkor tudjuk, hogy mehetünk tovább fölfelé, mert itt van hagyva a likviditás. De ha nem csinál semmit, akkor sokkal följebb tudod majd elindítani a sortodat. Tehát, hogy legyen mindig egy B-terv, ha nem az történik a piacon, mint ami szükséges lenne, ahhoz, hogy te belépést tudjál eszközölni, akkor nem lépsz be, hanem vársz azzal, hogy történjen meg az, ami szükséges ahhoz, hogy be tudjál lépni. De akkor már lehet, hogy egy másik irányt kell, hogy figyeljél. Érted, mire gondolok? Tehát itt, hogy amint őket kiszedték, itt kiszedték, ha itt elindul az árfolyam lefelé, akkor azt mondom, hogy például itt ebben a zónában kötök. Unmitigated poison, a kis, hát minimális imbalance, ezt már nem nevezném annak, és akkor kötöm legalább idáig, mert itt van ez a pont.
És akkor itt pedig majd megnézem, hogy milyen stratégiai lépéseket kell tegyek ahhoz, hogy le tudjak lépni, és legalább idáig lekereskedem. De hogyha nem ez történik meg, hanem fölfelé haladunk, és majd jön a korrekció, és látom, hogy rohadtul nem szedte föl a likvid, hát éppen csak fölszedte, ö, még végül is, ha azt nézem, még poiba is belement, de ha itt nem kaptam, tegyük fel belépést, akkor nem lépek, akkor várok vele, mindaddig, amíg el nem éri nekem ezt a ö, helyszínemet, és majd utána itt keresek belépést. Tehát ez szerintem egy nagyon jó alapot tudsz kiépíteni magadnak, de ha valóban kíváncsi vagy arra, hogy ez hogyan működik, milyen extra dolgokkal lehet ezt még finomítani, akkor irány a csoport és az ott lévő teljes képzés.